Egyre többen érkeznek a hódmezővásárhelyi Szent István templomba a vasárnapi misére. Már nem csak az utcán, hanem a templomban is indulatokat kelt a város vezetőjének halála miatt februárra két időközi polgármester választás. Ketten indulnak a fideszes alpolgármester ellen, egyikük Márki-Zay Péter, a templomhoz tartozó plébánia világi vezetője. A római katolikus egyházkerület vezetője két napja ripacsnak nevezte a független jelöltet. Németh László plébános a Vásárhely 24-nek azt is mondta, a hétvégén minden templomban ki fogja hirdetni iránymutatását. Vagyis, hogy idézem, a híveknek mi azt ajánljuk, a volt alpolgármestert Hegedűs Zoltán támogassák. A mai misén azt is mondta a plébános, a jelenlegi városvezetés miatt halad jó irányba Hódmezővásárhely. Már itt van a pénz a számlán, most kezdjük építeni a kertvárosban a harmadik katolikus templom. A fideszes jelölt konkrét támogatásáról viszont nem beszélt. Az emberek mindezeket ismerve, ezen tényeket megismerve tudnak helyesen dönteni. Tudnak mérlegelni, amikor majd arra kerül a sor, hogy a szavazó fülkében ide adják szavazatukat. Fogadjuk az áldásnak, úgy legyen veletek! A beszéde után az oldalajton távozott, stábunk utolérte a plébánost, az interjút egy elégedetlen hívő szakította meg, ez nem tetszett a plébánosnak. Szégyelje magát, László, szégyelje magát, ez borzalmas volt, köszönöm szépen, ez borzalmas volt. Tartsa meg magának a véleményét. A férfi sarkon fordult és odébb állt, a plébános szerint Márki-Zay Péter elkapkodta az indulást. Olyan, hogy független, olyan, azt tudjuk, hogy nincs, ez fából vaskarika. De tudja, helyesnek hogy most időközi választás van. Hogy az egyház kiáll egy politikai párt mellett, ráadásul így a templomban? Én nem politikai párt mellett állok ki, hanem azon fejlődés mellett, amelyet most a jelen kormány biztosít. Több kérdést nem lehetett neki feltenni, keresztelőre hivatkozva becsukta az ajtót és elhajtott. Hát ez gyakorlatilag egyszerű pártpolitikai kampány, hogy hallottuk a templomban. Ezt mondta az egyik hívő a mise után, a polgármester jelölt is megdöbbent, korábban ugyanis jobban volt a plébánossal. Végtelen elszomorított és nagyon rosszul esett az, hogy a plébános atya, aki Almás István úr temetésén még a menetből kinyúlva kezet nyújtott nekem, végtelen megtisztelő módon. Azért általam szeretett és tisztelt Laci atya, ennek a szerintem méltánytalan támadásnak lett az eszköze. Márki-Zay Péter egyébként nem sokkal azután, hogy bejelentette indulását, elvesztette az állását, de volt cége szerint a döntés már korábban megszületett, semmi köze nem volt a választásokhoz. Első sajtótájékoztatója után pedig térfigyelőt szereltek az utcájába. Az önkormányzat szerint erről is már tavaly határoztak. Hódmezővásárhelyen február 25-én tartanak időközi polgármester választást, Márki-Zay Pétert az ellenzéki pártok is támogatják.